Véget ért a kéthetes vezetőedző nélküli bizonytalan időszak a Videoton FC-nél, mely megnevezte a klubtól január 7-én távozó Paulo Sousa utódját. A portugál vonal nem szakad meg, a Videoton FC szerződést kötött a lusitán szakemberrel, José Gomes-sel, aki 2,5+1 éves szerződést írt alá a fehérváriaknál. José Gomes eddig elsősorban másodedzőként tevékenykedett, rövid ideig tartó hazai edzősködés után 2008 és 2012 között Jesualdo Ferreira segítője volt, előbb a Portónál, majd később a spanyol Malagánál, illetve a görög Panathinaikosnál. José Gomes szerződtetésével a Videoton SC folytatni kívánja azt az utat, melyet Paulo Sousával kezdett meg. Természetesen az edző kiválasztásakor nagyon fontos szempont volt megtett utat, amelyet ugye hát másfél évvel ezelőtt Paulo Sousával kezdett el a klub, azt folytatni tudjuk. Az nem is kérdés természetesen, ha egy új vezető edző érkezik egy csapathoz, akkor a saját elgondolásait, még ha nagy változás nem is történik, akkor is beleviszi a munkájába, a csapatjátékába, de azt gondolom, hogy számottevő nagy változás az irányt illetően biztos, hogy nem várható. Szabó Gergő, a Videoton FC sajtófőnöke kérdésünkre elmondta, José Gomes hétfőn vette át a csapatot az addig irányító Joan Carillo Milántól. Szintén a Vidivel kapcsolatos hír, hogy a gárda leggólerősebb támadóját, Nikolić Nemanját szóba hozták az olasz Sienával. A Vidi sajtófőnöke sem megerősíteni, sem megcáfolni nem kívánta a híreket. A Videoton a sajtóban megjelenő találgatásokat, plegykákat sosem szokta kommentálni, ehhez most is tartjuk magunkat. Könnyen előfordulhat tehát, hogy Nikolić távozik a Viditől, ezt megerősíti az a tény, hogy az elmúlt hétvégén a Siena két meghatározó csatára is távozott.